Ó, alien! Mi ez? Jaj, ez a Huntsman. Vakember. Ez valami béka. Meg itt van egy béka is. Olyaj. Basszeg, megfújjak az ajtól! Kacsa! Ez egy Apex Predator! Nem! Az meg! Hoztuk a kocsit amúgy? Valaki hozta a kocsit? Nem tudom. Remélem hozták, hogy hozzák a kocsit. Oh! Bazdmeg, a Márta úgy közlekedik az összes ilyen cucca, hogy innentől csak ilyen piti szarokat vihet majd amúgy. Ez mi volt? Nem megy ez a nagy szar, nem fér be. Vártam meg a kicsit. Szabad megkérdeznem? Megtudakolhattam esetleg? Mi történt itt? Rábagolt a doboz. Bagolt. Ujjaj, egy halott. Egy Marcel. Jaj, csak le ne íteljem a büdös fejét a lyukba! Jaj! Ja, mész az asztalra, ott is maradsz. Megyek. Ah! Ja! Szerintem megélt a fej. Shit, elbújtam. Mi? Ah! Hárma is megfejelted, akkor a ték is tőlem. Itt a fej! Megy utána, fújj el! Neki toztam az. Föntről be tudsz szizelni, csak simán jumpolni. Nem kell túl gondolni, csak ide fölállsz föntre, aztán csak így ledroppolsz. Ja, rendben. Nem kell túl gondolni az egészet. Is jó, végül is oké. Jó, ha Levi haszontalan, csak vigyük be ketten. Én húzni tudom. Teljesen Sőt, jó, így én is. kicsit emelem. Kicsit emeltem, tudod. Lehet, hogy kell megfogni. Még több gomb! Jó, tudom, hogy pártának a fejét. Mögöttetek! Egész egy ember él. Ott vagyok én. Na, gyerünk Tamás! Ki tudsz szedni onnan? Gyerünk, menni fog az. A széket nem tudja felemelni? Ott fog hagyni a picsába, elhiszed? Valaki hülye félbe ragadt. HP. Jimmy HP. Sorry. Tamás úgy neki rongyolt a 6000-et érő bázának, amit a Szabi hozott, bassz meg. Ez valami... Ó, jaj! Olyan. Ez mi? Kara! Nézd felénk. Én. És egy macskát tettek közben a mikrofonhoz. Marci, Igen? I'm Batman. Hagyd abba, dobolok. Kurva anyját. Mi megvan... Körülnézek egy picit. Hát itt pirosra kéne jelölni a fejét, de nem találom. Mi? Ah! Ah! Megfogtam! Nem fogtam! Marcel! És hiába googolsz. Jó tudni. A baba lóp! Te mit csinálsz? Hozzádással lúzom! Megvan hát? Hossz, szállj. Ó, bazeg gnomok! Egyet eldobtam. Szaladok. Bocsi. Nem viccelj, nem te Hozom a viccelj. fejet, hozom. Bocsi. Ah!
Úristen, amikor nem vagy line of sight a többiekkel, olyan halk lesz a hangod amúgy, ez nagyon durva. Akartam mondani, hogy igen, valami van. Valakit lelőttek. Hogy nézd, milyen ártatlan Próbálkozunk. Az se tudja, hogy mi van, bazd meg. Lehet. Mert én nem néztem a pot at all. Az a baba, az ott úgy, az nem tűnik jónak. Baba? Azt tuti meg fogja támadni. Persze ez még visszajön, már kilútolta a szobát, de azért... Szülye! Azt is látnál. Te hogyan vesszük meg? Csak így. Így, és rányomsz a gombra ott bal oldalt. Gomb. A gombot. És most meg lett véve. És nem... Ja, nem, várjál, vigyázz! Nem megy oda, mert lehet meghalsz. Akartam mondani, hogy... Várjál, nyomd meg a kút! Igen, ezt akartam mondani. Zárd be az ajtót, hadd sivogassa meg a kacsát. Hello! Ajaj! Jó, már az a kurva kocsi! Hát bard meg! Most kajak megvártam, még meghalok. Aha. Ezt a faszom volt kocsit. Türelmetlen vártam.